Tehát akkor összeraktad most már, hogy... Igen, ebben a felállásból fog be. Tehát az első mozzanat az lesz, hogy beakasztjuk ugye a kézifékkötelet. Aha. Mi az, amit most csináltál? Tehát az éket föltetted, ugye? Igen, az ég az most alaphelyzeten van, az ég. Aha, tehát így van teljesen feltolva. Jó, tehát akkor először befeszítetted ezt, tehát összenyomtad utána, ugye, amikor ezt betetted, és utána akasztottad be ezt, ezt az orsót. És akkor így kell állni a gyakorlatilag. Igen, vagy ide akasztjuk be a bovdent. Ez pedig az éket feszíti majd. Így van, az éket fogja húzni lefelé. Majd a szobácsán. Géla azt nem tudja nekem megfizetni. Jó. Meg a szobácsán ő készítette itt ezt a területet nekünk. Föltette közben a munkahengert is. Én nekem el kellett mennem egy jó kis óráskára. Nem lehet nyugodtan forgatni. Azt már állítottad akkor rajta egyébként? Már húzott még vissza? Nem, még nem, még Laci bácsi nem húzott vissza, mert le kéne engedjük az autót. Én mert belülről lehet ezt a belülről, tehát az enyémben például úgy láttam, hogy itt az alján lehet állítani, ahol benne van a TL-ágazó vagy mi. És akkor itt kellene, ide beakasszuk. Most már összement a... Ezt itt. Azt kéne összenyomni? Igen, meg ezt kicsit kisfordítjuk, van neki egy kis kiemelkedő köröm, ami kívülre esik. Aha. Ilyenkor visszatolja ő egyébként, tehát ha így benyomod? Igen. Aha. Ki van? Ez is van egyébként ilyen spéci eszköz, amivel össze lehet nyomni, vagy itt nincs szükségre? Hát van, van mindenhez. Ez van. Már csöppen belőle az olaj, ez miért? Mert Laci bácsi nem húzta meg, vagy a légtelenítőt? A légtelenítőt nem, csak kézzel. Igen. És akkor most kinyomta az olajat ott? Igen. Ahogy összenyomtad, ugye? Igen. Most az lehet, hogy nem is baj, már itt könnyebb volt összenyomni. Ahhoz becsüpjött a kezed, akkor igen, fogsz, azért nem. Fogsz nyomni. Jó. Jó, tehát most az történt, hogy ide beakasztotta a legvégén Csaba, tehát először ráfordított ide a munkahengerbe, és utána alacsonyan repülnek a lámpák. Igen. Tehát először beakasztotta ide a sarkát, vagy hogy volt? Először a munkahengerbe felül, utána beakasztottad ezt a sarkát, igen, és utána pedig ezt befeszítetted a helyére. Igen. Annyi hely nincs az emberek, az újabb beférje. Most kell. Igen, ezt átveszünk ezt. Ez elég gyenge. Hiszen ez a rúgó kétek az abszolút nem az autóba való. Azért nem is akar bemenni. Szóval régit kell visszatenni. Igen. Most megint egy problémába ütköztünk, hogy ez is hosszabb ez a stabilizáló rúgó, mint ami a... Szerint nem ehhez a fékrendszerhez való ez a rúgó. Géza megint hangoskodik. Viszont az új rúgót teszed. A rúgót az új tányérról. Vannak ezek a felfekvő helyek, amiket mutattam az előbb, ezeket általában meg szoktuk zsírozni, de mivel itt vannak ilyen beépített bronz csúszó részek. Ezekről beszélek, nem tudom mennyire látszik egyébként itt. Tehát ezekről a kis bronz betétekről beszélünk, ami benne van magában a lemezben, vagy ebben az öntvényben. És ezek, legtöbb autónál ezek fémek, tehát nem bronzból készülnek, hanem saját anyagából. Saját anyagából. Igen. És az nyiszorog, ugye? Azt igen, mondtad, igen. Itt viszont, mivel ez ugye egy genés biztosít mondjuk úgy neki a, ez a bronz, ezért itt nincs szükség arra, hogy bezsírozzunk. Jó. És ugye azt nézzük meg most, hogy ez a rúgónak oda kéne beakadni a rendre. Ez az, ami az éket feszíti. Igen.
lehet, hogy jó lesz egy kézi fék is, vagy nem is kell állítani rajta? Lehet, hogy jó lesz, nem biztos, hogy állítani kell. Ott nagyon fönt fogod meg, Laci bácsi, a kézi fék? Ha dob. Fent. Fent. Aha, akkor lehet, hogy jó lesz. Fent, mert azért milyen kopott fog már a fényt. Most kiderült, hogy ez a rugó sem lesz nekünk jó, nem ezt is a régit kell visszatenni, mert ez is rövid lesz. Ugyanis valahol ide kell, vagy ide kell dolgoztam? Nem vagy a top pont el, Laci. Nem, hát még az új gép. Közben egyszerűen csak ráhúztuk a fékdobot, nagyon egyszerűen ráment. És most a csapágyat tettük vissza. A fékdoba sajnos lemaradt a felvételről azért, mert még szoknom kell ezt az új gépet. És nem úgy működik, mint a másiknál, hogy mutatja egy nagy reg felirattal, hogy forog a kép. Úgyhogy gyakorlatilag ide most visszahelyeztük a csapágyat, az bele zsírozva, és most fixra kell csak húzni. Igazából egy kúgörgős csapágyról beszélünk, tehát amikor úgy érezzük, hogy itt anya nem megy tovább, akkor visszafordítunk egy kicsit. Aha, tehát itt tudod beállítani. Aha. Meghúzni. Ugye, mert ez kúgörgős, itt toleranciát kell adni a csapágynak, illetve hő miatt. De mennyire kell szorosnak lenni, tehát ennek ott jönjön, vagy ezt hogy lehet belőni? Elég szoros az most is, hogy a fékbetéthez ért hozzá? A fékbetéthez ért hozzá. Nem szoros, ez teljesen tökéletes. És akkor megkeressük a lyukat a... Igen, ez most ott pont. Ott van, mindig a lyukat keresni. Természetesen ebben a gépben is lemerült az akkumulátor, úgyhogy ezt is ki kell cserélnem. A Nikonban abban betelt a memóriakártya, úgyhogy a mai nap az nem a mi napunk, igaz csak? És most csinálunk egy olyan szentségtől is, mert hogy Laci bácsi nem hozott biztosító sasszeget, ezért most ezt a hagyadékból visszamaradt. Most éppen azt beszéljük itt Gézával, ugye az ő autóján, mert a feleségi autóján, az a probléma, hogy berezonál a beráz a fék, és mondtam, hogy ez alatt amiatt is, hogy eldeformálódott a féktársa, de most éppen azt nézzük, hogy úgy látszik, mintha nem feküdt volna föl, tehát nem volt megtisztítva csere előtt, és ez is okozhatja ezt, hogy beráz. Tehát itt lehet is látni, hogy itt alá került ugye ez a réz paszta, és az nem az egész felületen oszlik el, tehát ebből gyanús ez a történet. Úgyhogy most azt csinálja Géza itt, hogy gyakorlatilag mindent megtisztít, amennyire csak lehetséges, és hát, hogyha ez okozta a problémát. Az is elég hozzá egyébként, hogyha elkorrodálódik ez a felület, és ez is okozhat ilyen gondot. Ugye azt mondta, hogy annyira passzos volt a féktárcsa, hogy gyakorlatilag itt, ahogy por rá volt rakódva, már az is hozzáért. Na, akkor következik a másik. Most legalább láthatjuk, hogy kell összeszerelni. Szóval elvitte innen valaki. Mit vitte? Ezt a hegyes? Hegyeset. Laci bácsi a bűnös, fogadjon. Laci bácsi mindenit. Laci bácsi a hegyes szerszámot látta. Mondom én, hogy ő vitte? Bakon is összerakod. Csóval, hát igen, gyakran összezavarom a videózással, és akkor... Jaj, Laci! Mondom. Igen. Nem egyszerű, sőt, inkább nehéz, igen? Igen, a reflektor a szemembe világít, és akkor nem látok semmit. A kamerát az arcodban nyom. Kamerát az arcomban nyom. Reflektort. És akkor este meg csodálkozok, hogy mi vannak. Egy kis fehér lepkék a szemem előtt. Ezek a nehezítő körülmények. Mondtad. Igen. Ez mind csak azért, hogy nagy véletlenül egyszerűbb legyen az élet.
amikor megfogadtam magamnak, hogy többet, még egy csavar zöldség ezek a kezembe. Egy éve körülbelül. Ezért is adtad el az egész műhelyi felszerelésedet, ugye? Mindent, így van. És nézd most, mit csinálok egy évvel később. Na de hát ez csak a videó kedvéért csinálom. De ez csak azért. Azért, hogy másoknak átadd azt a rettenetes sok tudást, ami benned lakozik. Ajjaj. Egy amerikai kubikus. Igen. Hát igen. Amerikában kubikusok ezt csinálják egyébként. Na kérlek szépen, akkor ugye ez az oldal is úgy van abban a pozícióban, hogy ezt most be tudjuk rakni a helyére. Beakasztjuk a kézifék buffdent. Laci bácsinak tisztítás után így néz ki az autója. Igen, azt mondta, hogy letisztított. Laci bácsi, azt mondta, hogy letisztítottad. Laci bácsi, milyen munka ez, kérem? Milyen van? Az hogy van ez letisztítva? Laci bácsi, ez azok. De még iszaptalanítva sincs. Hogy van ez a takarító? Hát ja, pont ott a honnan lényeg. Ide megy be a fékkomba. Mit számít? Hát hagyd legyen, majd kiszárad. Ez nagyon kemény. Jó. A tetőket is így csinálja, Laci bácsi? Az is majd kiszárad. Majd kiszárad. Látjuk, hogy tesszük. Egy-két helyen bármik nem. Nem, nem van, de vigyek tudva fogni. Bent a konyhába. Bent a konyhába. Azt nem tudom. Azt mondja, négy szintes irodalmat építeni, még a pizza is beállszik. Ez a magyar építőipar a jelenben, tudod? Kókány BMW. Nézd meg, hát nem tisztította meg, hát. Hát hogy tisztította volna, mert rábízom ezt az ősöket. Saját autóval. Jaj, ez a Géza. Kikészítek el. Honnan jön még ez az iszap mindig, hát? Te figyelj már, te minél tovább tisztítod, annál Anna inkább annál olaj is. Itt valami összeesküvés volt. Szabizonyos Laci bácsi elmegy látás. Igen. Na később. Már kétszer voltam ki. Várunkban. Kiraktam a gyabendőn, beleraktam. Most még nem viszek más. De csak az apróságot keressétek. Amit akartam, azt felvét. Kicsit mákos a tekinteted. Igaz, már az a hülye pestiének. Mondjuk lehet, hogy egy rongyal jobban járnál egyébként. Azt fókozom már. Laci bácsi, egy rongyos, hagyj kinyújj már. Honnan lesz? Én gyúlva idő. Hogy mondta Laci bácsi, hogy új autót nem szabad csinálni? Nem ott kaparja magad, nem lesz, nem kész. Hát te hát ahol kaparja. Sehol, csak sehol. Jó van. Már csak rongyal törője. Jó van, akkor na. Már. Ajaj, nekem meg úgy látszik mennek. Ilyen mondi. Te nagyon jó keresett, Lacika. Én fontos ember vagyok, tehát azért van ennyi szám. Szia, na hol tartasz? Te kinek a pajszak, Géza? Vidd majd innen azt a helyet. Befeszítem. De hogy kell nekem. Olyan nem testépítő, hogy befeszítsen. Nem egyszerű történet, jó? Szopatós ez is. De már be is akasztottad bent is. Ó, nagyon, nagyon nagyszerű vagy. Na, csak az össze. Az simán beakasztja. Szurkolunk neki. Nincs könnyű dolog. Nem elég, hogy szerelmünk kell. És ezt a ti kedvetekért szeretnék, tegyük hozzá. Tehát ő már régen le akarta tenni a csavarhúzót. Közben én állandóan a szemébe világítom, és most is hárman állunk itt fölötte. De hol van Csaba? Csaba, hát így fölöslegesen a fasziszta. Nem tudom nézni. Hát figyeljetek, ez a mai munka megosztás, hogy három ember. Na ugye? De valakinek ezt felügyelni is. Hát, tudom, hogy nem jó. Nem vagyok száz valamennyire. Te is ott voltál? Ja, mentem, vagy többet nem jövök. Hogy jöjjek már még oda? Egy-két autót török össze naponta csak.
Sosem a sajátod. Mit ideges kész lovat ér? Így van, nézd meg itt a nyoma is, látod? Fehérnek is neki mentem. Elkészült, kérem. Ez ilyen csak, ugye ennyi? Igen. Na, toljad rá gyorsan, akkor ezért ezt fel vagyunk. Laci bácsi, a dobnak a belsőn ki van tolója? Egy tisztító volt? Szerintem mi? Akkor mit csinált egész nap? Hát nézd tele. Csak vagyok. Hát az gyönyörűen néz ki. Hát ez olajos, ezt nem kell tisztítóval. Ezt mindig. Vagy fújja már a vállat. Csak ahol a fékbetét megy, Csabi, csak hogy tisztít. Hozzám már tiszta rongyot víz, hát a zsíros rongyot kenni szét a jutót. Hát legalább bejáródik hamarabb. Csabi! Fú. Na, nézd ide! Gyönyörű lett! Nézd, enni lehet róla! Szép fény! Zsírt! Nem állsz a zsírt onnan! Jó! Na nézzük meg, most valami szép fényes. Akkor befújja, meg ezt is. Ezt jó átáztatom. Igen. Szép tisztítóval. Meg ezt is lefújom, és akkor ott, igen. De a kesztyű tiszta zsír, Lacival, a kesztyű is tiszta zsír. Az mit érdekel? Már rá van számva, majd ezt is kifizetitek. Dehogy kenem, dehogy kenem. Ezt is kifizetitek a kesztyű. Atya, ez az egész napotok deficites lett. Csak nehogy azzal a kesztyűvel nyújjon. Ne azzal már, ne azzal, hogy ne a zsírat kenyőbe. Grafitos zsírkő. Ó, oh, Jézus, na, úgy fog megyni az autó. Közben lemerült a másik lámpa. Hiper, szuper, szónikus. Ez volt a csapágy, amit visszahelyeztem. Most ennyi volt ez a fék munkahenger és fékbetét csere dobféknél, és így Audi A80-as dízelnél. Köszönjük szépen, hogy ma is velünk tartottatok. Legyen szép napotok. Sziasztok!